Sziasztok! Én Bánhalmi Kata vagyok, és ez az Itt vagyok legújabb epizódja. Az előző részben az egóról beszélgettünk. Arról a belső képről, amit magunkról építünk, és ami sokszor nem csak megvéd minket, hanem el is távolít önmagunktól. De az egó talán sehol nem mutatkozik meg annyira erősen, mint a kapcsolatainkban. Mert amikor igazán közel kerül hozzánk valaki, akkor nem csak szeretve akarunk lenni, hanem attól is félünk, hogy valóban meglátnak minket. Ebben a részben arról beszélgetünk, hogy miért menekülnek az emberek a szeretet elől, miért ilyen nehéz az intimitás, hogyan működik a ghosting, miért idealizálunk embereket, és hogy a szerelem sokszor kapcsolódás vagy inkább projekció. A vendégem ismét Tóth Andrea Beáta, Theta Healing oktató, Vipassana meditációs és relaxációs tanár, aki évtizedek óta foglalkozik meditációval, tudatossággal és az ego működésének a megfigyelésével. Tartsatok velünk! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. Szia Andi, nagyon örülök, hogy újra itt vagy. Nagyon köszönöm az ismételt meghívást. Az előző beszélgetésünk az ego működéséről szólt, és egy eléggé komplex kört futottunk az életünk különböző fázisaiban ennek a megértéséhez. Ma pedig a kapcsolatainkról fogunk beszélni, ami azt gondolom, hogy nem lesz kevésbé összetett. Az indító kérdésem az, hogy hogyan fér meg az ego és az én központúság, ami azért a mostani világunkra eléggé jellemző, a kölcsönös bizalmon alapuló viszonyokban. Egyáltalán mennyire társas lény valójában az ember? Nagyon társas lény. Tehát azt gondolom, hogy az emberi létezésbe azért érkezünk, hogy megtapasztaljuk saját magunkat, a saját magunk határait, vágyait, megtapasztaljuk, hogy milyen testben létezni, és ehhez a külvilágnak a támogatása és a többiekkel való kapcsolódás az szükségszerű. Tehát nagyon-nagyon fontos, hogy az önreflexiónkat segítse. Hogyan kell elképzelni két ego közös működését egy kapcsolatban? Hát most tételezzük föl, hogy egy harmonizált egóról van szó, mert ugye az előző kérdésen az arról szólt, hogy lehet ugye az egót a párkapcsolatban, a kölcsönös bizalmon alapuló párkapcsolatban megélni. Ugye ehhez már eleve az kell, amit mondasz, hogy legyen bennünk egy bizalmi érzés, és egyáltalán szeretnénk kapcsolódni. Hát ez nem annyira egyértelmű, tehát sokan abszolút ambivalensek ebben, hogy szeretnének is kapcsolódni, meg nagyon félnek is attól, hogy mit hoz a kapcsolódás az életükbe. Amikor eljutunk egy olyan önismereti szintre, egy olyan önreflexiós szintre, hogy ez a vágy már tiszta a kapcsolódásra, és egy kölcsönös tisztelet is van bennünk a másik iránt, hogy neki is ugyanolyan joga van a saját érzéseihez, a saját vágyaihoz, hogy kifejezze magát, tehát megjelenik ez a fajta tényleges egyenrangúság, akkor az egók nagyon jól tudnak együttműködni, hiszen az ego segít abban, hogy megtartsam a valódi határaimat, tehát hogy tényleg tudjam érezni, hogy mi a jó nekem, mi az, ami már nem jó nekem, hogy a kommunikációban ezt ki tudjam fejezni a másik felé. Az ego arra is jó, hogy azt üzeni nekünk, hogy jogunk van a szeretetre, jogunk van a biztonságra, hogy az én központúságnak ez a része azt is jelzi, hogy arra is jogunk van, hogy ugyanolyan egyenrangúak legyünk, mint a másik. Szóval megvannak ennek a pozitív aspektusai. De hogyha jól értem, akkor ha megvan ez az ambivalencia között, amiről azt gondoljuk, hogy szeretnénk, meg amit valójában szeretnénk, most itt jelen esetben, hogy szeretnénk egy kapcsolatban lenni, vagy nem szeretnénk kapcsolatban lenni, nagyon sok helyzet már adott esetben itt elvérzik, hogy valaki mondjuk azt gondolja magáról, hogy kapcsolatra vágyik, de közben a cselekedetei ezzel teljesen szembe mennek. Hát ez így van, hiszen az egónak van egy sor tudattalan tartalma, tehát ugye az ego az nem csak a tudatos részünkről szól, hanem mindazokról a már említett gyerekkori sérülésekről, ebbe az életbe hozott generációs és egyéb tapasztalatokról,
emberekkel, alapvetően az emberekkel való kapcsolatról, és arról, hogy érdemes-e kapcsolódni. Nagyon sok ember eleve úgy jön már ebbe az emberi létezésbe, ami számomra egyébként döbbenetes, hogy azt érzi, hogy ő fél az emberektől, tehát a legnagyobb biztonság az, ha nem kapcsolódom senkihez. Hogyan függ össze az ego és az intimitás? Hát az intimitás maga az, hogy ez lehetőség legyen, ugye az egyfajta integrált ego működést feltételez, hiszen az intimitásra akkor vagyunk képesek, ha már egy sor képességünk kifejlődik. Ugye ez a másikkal való érzelmi megosztás, az, hogy képesek vagyunk figyelni a másikra, hogy egyáltalán érdekel minket a másik, az, hogy félelem nélkül meg tudjuk mutatni magunkat, hogy van bennünk egyfajta törekvés ugye a megegyezésre, az együttműködésre, hogy erre vannak képességeink, készségeink. Tehát az, hogy egyáltalán intimitásban legyünk, az egy nagyon nagy nyitottságot és bátorságot igényel az ego szinten, és különösen az önigazolás és az igazságkeresés lecsökkenését, hiszen hogyha állandóan csak abban vagyunk a kapcsolatban, hogy kinek van igaza, hát abból nem lesz valódi intimitás, tehát hogy ez nagyon nagy megnyílást, meg bátorságot igényel. Amúgy az intimitást te hogyan fogalmaznád meg? Hát egy olyan belső késztetés, ami arra vonatkozik, hogy megosszam magam a másikkal, és egy nagyon mély önismeretbe kerülve tapasztaljam saját magamat a másikon keresztül, illetve megismerjem a másiknak a valóságát, a világát. Ennek már alapfeltétele az, hogy az én sérülékenységemet megmutatom? Ez természetes. Nem a sérülékenységet, hanem a sérültséget. Mert ugye a sérülékenység az azt jelenti, hogy már képes vagyok megmutatni a sérült részeimet. Tehát az egyfajta magas tudatosságnak a jele, ha valaki sérülékeny. Ugye, mert azt jelenti, hogy tudja, hogy nem vagyunk tökéletesek, nekem is vannak sérült részeim, a másiknak is. Ezeket fel tudom vállalni, meg tudom mutatni, együtt tudok vele érezni, felelősséget tudok vállalni, nagyon fontos, tehát nem a másiktól várom, hogy a sérült részeimet gyógyítsa. Sérültsége mindenkinek van, hát ugye pláne a mi nyugati kultúránkban, amit már mondtam, hogy gyerekkorunktól kezdve ugye már olyan hiányokkal küzdködünk, amit már a szüleinken keresztül is kapunk, meg a társadalomból, ebből a materializált nyugati világból, tehát sérültsége mindenkinek van, tehát ha valaki azt gondolja, hogy nem, én nagyon rendben vagyok, hát akkor biztos lehet benne, hogy az egója megvezeti, mert mindannyian jövünk ugye a generációs sérülésekkel, ezek már egyre inkább felszínen vannak. Említetted, hogy sokan már úgy jönnek ebbe a földi életbe, hogy félnek a kapcsolódástól, és én emlékszem, hogy egyszer azt mondtad nekem, hogy bizonyos dolgokat csak kapcsolatban lehet megfejlődni. Ez a kettő együtt, ez akkor azt mutatja, hogy van, aki a saját fejlődését is gátolja azzal, hogy egyedül akarja élni az életét? Így van. Hiszen hogyha megint visszacsatlakozunk arra, hogy a legfőbb célja az életünknek a szeretet megélése. A szeretet az, hogy képesek vagyunk szeretetet megélni, ez azon múlik, hogy tudunk-e adni szeretetet és befogadni. Na most ugye ehhez már szükség van egy másikra, hiszen valakinek adjuk ezt a szeretetet, és ebben tapasztalatokat szerzünk, hogy mennyire vagyok képes adni a szeretetet, és ugyancsak befogadjuk, ami azon múlik, hogy elhiszem-e, hogy a másik szeret, és azt képes vagyok-e érezni. Tehát ezek belső érzeteken keresztül történő kapcsolódások, és ugye ezen keresztül, hogy a másik megmutatja a sérült részeinket, mert ugye tudattalanul, ez egy fontos törvényszerűség, mindig olyanokat választunk, akik a gyógyulásra váró sérült részeinket fogják valamilyen szinten felszíre hozni, vagy gyógyító módon, vagy kifejezetten ártalmas módon, de a tudattalanunknak van egy ilyen fajta működése, hogy szeretnének ezek a sérülések gyógyulni, feloldódni. Ez akkor azt is jelenti, hogy ha mondjuk valaki vágyik a kapcsolatra, de mondjuk sorozatosan olyan emberekkel találkozik, akikkel ez nem tud létrejönni, az ebben az esetben ő
Tehát ez neki a feladata akkor, hogy itt valamit meglásson, vagy saját magában, hogy képessé váljon olyan emberekkel találkozni utána, akikkel meg is tud valósulni egy kapcsolat? Így van. A félelmeket szükséges magunkban tisztázni, honnan jönnek ezek a félelmek, mitől félünk, mi a legrosszabb, ami történhet a kapcsolódásban. Ugye az, hogy milyen kapcsolatot vonzunk be a legtökéletesebb tükre a tudattalan elképzeléseinknek a párkapcsolat és a másik emberrel kapcsolatban. Tehát mindig csak olyat tudunk bevonzani, ami a belső tudattalanunknak az állapota. Miért menekülnek az emberek a szeretet elől? Pontosan a téves énképzetek miatt. Ugye, hogyha azt gondolom, hogy nem vagyok szerethető, ugye ezek a téves magok, amiket hoztam magammal, meg a gyerekkorban is még jól megerősödtek, és nincs egy kialakult belső biztonságom, tehát az önszeretetem az nem jött létre, mert ugye ezeknek az egóknak a szélsőségeiben tapasztalom magam, akkor egyáltalán nem is tudom elhinni, hogy a másik szeretni fog, hanem azt tudom elképzelni, hogy megint kiderül, hogy mi a baj velem, hogy hol nem vagyok elég jó, biztos lehetek benne, hogy ez a szeretet befogadása is akadályozva lesz. Valójában nagyon sok ember, ez a tapasztalatom, nem is tudja, mit jelent az, hogy szeretni, hogy mi az, hogy szeretet valójában. Eljutottunk ide a mi korunkba, hogy ez a nagyon-nagyon alapvető energia, mert ez egy energia, szeretet energia, ez így nem válik tapasztalhatóvá a sok sérült részünk miatt, az integrálatlanságunk miatt, vagy a személyiségzavarok miatt. Ez egy olyan jelenség, amivel te most sűrűn találkozol? Igen, sajnos elég sűrűn. Tehát valójában ez a munka része, hogy megélni, hogy mit jelent a szeretet, mint érzés, tehát hogy mit jelent összekapcsolódva lenni, a szív szeretet képességével letisztogatni mindazokat a sérelmeket, amik bezárják, ugye, mert a szívünk, mint szervünk az, ami a leginkább képes ezt érezni. Amúgy minden sejtünk képes, de a szív, ugye ez olyan, mint egy adóvevő, adja ezt a tiszta frekvenciát, és befogadja ezt a tiszta frekvenciát, de a szívünk olyan sok sérüléssel rendelkezik. Annyi esetben a traumák alatt az volt az egyetlen életben maradási lehetőségünk, hogy bezárult ez a szív, olyan, mintha ilyen burkok lennének körülöttem, úgy ezek láthatóak a terápián, olyanok, mintha valaki agyaggal vagy cserepekkel venné körbe, vagy van, aki köveket épít, vagy falat, valóban olyan, mintha ilyen téglák lennének körülötte. Látjuk ezeket, hogy védjük a szívünket, ugye az életben maradás miatt, és ez egyre jobban csökkenti a szeretet megélésének a potenciáját. Amúgy mit tapasztalsz? Vannak olyan kapcsolati helyzetek, amik akár ilyen mintázatokká válnak most? Tehát vannak ilyen típusos helyzetek, amikkel te találkozol? Hogy hasonlóan érzik magukat tehát, az emberek. vagy ilyen hasonló történések zajlanak most emberek között. Ez elég látványos, ugye azért is, mert egy kollektív mezőben vagyunk, tehát mondhatjuk, hogy a magyar energiamező az is egy ilyen kollektív élmény, és nagyon gyakori ugye az a tapasztalat, hogy valaki nagyon szeretne egy párkapcsolatot, de ugye amikor egy potenciálisan szeretetteljes lény a közelébe érkezik, akkor kitalál valamit arra vonatkozóan, hogy miért nem felel meg neki, mi nem tetszik benne, és már eleve eltaszítja magát, hogy ezek tudattalanul működő dolgok, ezért olyan nehéz felismerni, hogy nem a valóságot tapasztalom, hanem ugye már a belső tudattalan, úgymond az ilyen probléma megoldó és életben tartó funkcióim kezdenek el működni, de hát látható, hogy hogyan választok eleve már olyat, aki mondjuk nem képes a szeretetre, vagy nagyon hamar még a kötődés kialakulása előtt eltűnik. És ilyenkor tehát saját magába kell első körben keresni a felelősséget az embernek, vagy ez egy olyan jelenség, amivel most óhatatlanul szembe találkoznak sokan, akik kapcsolatot szeretnének? Hát mindenképpen mindent saját magunkban érdemes keresni, mert ugye a saját tudattalanunk vetül ki a külvilágba. Tehát ahogyha saját magunk változunk, akkor ugye a külvilág energetikai mezője is fog változni. Ugye egy kollektív elképzelésünk van arról, hogy milyen a párkapcsolat,
és hát nem annyira szimpatikus ez a kép. Ugye egyre több ember inkább választja azt, öntudatlanul is, meg tudatosan is, hogy inkább egyedül marad, nem küszködik azzal, hogy valaki ártalmas módon jelenik meg az életében, tehát ez a bizalom a szeretetteljes párkapcsolatban, az a tapasztalatom, ez nagyon lecsökkent. Milyenek az oka? Hát egyrészt az, hogy nagyon nehéz ilyet látni. Tehát, hogy nem igazán látsz jó mintákat erre. Ugye hát általában a szüleink mintája az nem éppen egy szeretetteljes párkapcsolat. Nagyon ritkán látok olyat, amúgy van ilyen, hogy valaki mondja, hogy hú, hát tényleg a szülei azok valóban egy ilyen mély szövetségben, szeretetben, intimitásban léteznek. Ugye a legtöbb ember számára már eleve a párkapcsolatra rávetülnek anyagi és egyéb vonatkozások, és ugye régen is egy gazdasági szerződésnek tartották. Hát ugye ez már nem biztos, hogy szeretnék az emberek ezt a minőséget működtetni. Másrészt ugye nagyon megváltoztak az ilyen nemiséggel kapcsolatos minták. Tehát nagyon feloldódott például az, hogy milyen nőnek lenni, milyen férfinek lenni, és ebben nagyon bizonytalanokká váltak az emberek, hogy most akkor én milyen női mintát kövessek. Én nem szeretnék olyan lenni, mint az anyukám, vagy a nagymamám, de közben fogalmam nincs, hogy akkor mit szeretnék, tehát nincs egy egyértelmű képünk sem arról, hogy milyen párkapcsolatban szeretnénk, hogy mi az, ami jó lenne nekünk, hogy mi az, ami kiegészítene minket, vagy olyan ember szeretnék, aki pont olyan, mint én. Tehát, hogy nagyon bizonytalanná vált ez a kép is, és ennek is az a következménye, hogy nem igazán találunk ugye ehhez a zavaros képhez megfelelő partnert, vagy csak nagyon zavarosat, akivel a kapcsolat is ugyanilyen minőségűvé válik. És hogy lehet ebből előrelépni? Tehát, hogy hol és kinek kell megtennie az első lépéseket ahhoz, hogy ebből a zavaros képből valami olyan felé menjünk, amire a lelkünk valójában vágyik? Ha megint visszalépünk oda, hogy hozunk az életbe egy mintát, a párkapcsolati mintát, és egy fejlődési potenciált, akkor először is azt kell megnézni, és elemezni, hogy eddig milyen kapcsolataim voltak, ebből milyen tanulási feladat látszik megjelenni, és mik a problémás pontok. Ugye ezek azok, amit mondhatjuk, hogy az ego tévedései, meg a lélek útja szerinti fejlődésünknek az alapja. Tehát nagyon-nagyon fontos elemezni ezeket a kapcsolatokat, és szembenézni azzal, hogy hol voltam én, letérve a szeretet mentén, tehát hol voltam ártalmas, mit engedtem a másiknak ártalmas működést. Tehát ez az első számú pont, hogy egyáltalán egy diagnózisunk van arról, hogy mi a probléma. Ehhez kell, hogy legyen néhány kapcsolatunk. Ugye akinek eleven nincsenek kapcsolatai, hát az elképzelheti, hogy milyen mintákkal érkezett arra vonatkozó, hogy egyáltalán ne is legyen párkapcsolata. Tehát ott még korábbra kell indulni, hogy akkor milyenek a generációs minták, vagy a ebbe az életbe hozott minták. Amikor már ezt látjuk, akkor el kell kezdeni a belső gyerek sérüléseivel foglalkozni. Ugye, ami a legnagyobb galibát okozza a párkapcsolatokban, azok a sérült részeink, amiket öntudatlanul gyerekkorból hozunk, és azt várjuk, megint csak öntudatlanul, bár van, amikor ez már tudatos szintre jut, hogy majd a másik, a párom, ő fogja ezeket a gyerek részeimet pátyolgatni, gyógyítani. Hát a párkapcsolatnak nem ez a feladata, ezt tisztán kell látni, hanem az, hogy egy együttműködő, szeretetteljes, egyenrangú felnőtt kapcsolatban kerüljünk, és nem a belső gyerek részeinknek a gyógyítása. Ugye ez egy másfajta terápiás feltételrendszert igényel. A párunktól nem várhatjuk azt, hogy ő legyen az, aki ezt felvállalja. De amúgy hogyan tapasztalod, hogy nők és férfiak egyaránt nyitottabbá válnak a saját felelősségükre való egyáltalán ránézésre? Hát ezt nehéz megmondani, mert én ugye azokkal találkozom, akik eljönnek terápiába, és akik felelősséget vállalnak. Hát igen, de azért, hogy valaki egyszer elmegy terápiába, az lehet, hogy utána soha nem megy vissza, és pontosan azért, mert ott szembesül azzal, hogy ezt ő köszöni nem kéri. Az, hogy valaki hajlandó-e felelősséget vállalni, ahogy már említettem, egy dolgon múlik az érzelmi rendszerének a minősége. Ahogy említettem már, hogyha több a félelem, érzelem a rendszerünkben, mint a szeretet, akkor nem szeretne valaki felelősséget vállalni, mert az azt jelenti, hogy a hibáztatás
energetikájában marad, mert a sok negatív érzelem, szégyen, bűntudat, harag, irigység, ugye amiket említettem, lenézés, arra fogja a gondolatainkat predesztinálni, hogy mindez a sok nehézség mások miatt történik. Amikor kevesebb már a félelem bennünk, mint a szeretet, akkor viszont átlépünk egy teljesen más létélménybe, akkor azt érezzük, hogy a felelősség a kezünkben van. Ilyen emberekkel érdemes amúgy dolgozni, mert akkor tudhatjuk azt, hogy folytatni fogják, mert már eljutottak arra az együttérzés szintre, arra a szeretet szintre, hogy maguknak és másoknak szeretnének jót, és szeretnének egy elfogadásban, szeretetben létezni, szóval ők hajlandóak lesznek majd szembenézni ezekkel a negatív részeikkel. A modern kapcsolatoknak talán az egyik legfájdalmasabb jelensége az úgynevezett ghosting, amikor valaki csak úgy eltűnik. Mi ennek a jelenségnek a köze az egóhoz? A nagyon sérült, szélsőséges ego, a félelemmel teli egónak a következménye. Ugye a ghosting az nem csak arról szól, hogy eltűnik valaki, hanem hogy megszakítja a kapcsolatot, és nagyon bizonytalanul működik, tehát hol kapcsolódik, hol nem. Ugye hol üzenek a másiknak, aztán eltűnök 2 napra, akkor aztán visszajövök, tehát egy ilyen teljesen bizonytalan kötődési minta van mögötte, és persze van olyan is, hogy valaki végleg eltűnik, és már nem is lehet a nyomára bukkanni. Ugye ennek mindaz a háttere, hogy rettegek attól, hogyha egy mélyebb intimitásba kerülök, ahol meg kell mutatnom magamat valójában, akkor lelepleződöm, és akkor kiderül, hogy milyen ártalmas vagyok. Tehát ugye ez egy nagyon gyenge, bizonytalan énképnek, és ugye az önszeretet hiányának a jele. Nagyon ártalmas minőségről van szó, hiszen a másik teljes értetlenséggel ott marad, ugye egy megmagyarázhatatlan helyzetben, ahol ugye nincs lezárása a történetnek, és az idegrendszeri kutatások is azt mutatják, hogy az ilyen vesztesség, amilyen lezáratlan és megmagyarázatlan, pontosan ugyanazokat az agyterületeket érinti, mint a fizikai fájdalom. Tehát rendkívül ártalmas és kellemetlen maga az a következmény, amivel jár. És aki ilyen helyzetbe kerül, az mit tud kezdeni egy ilyen helyzetben? Tehát amikor a másik fél nem hajlandó megadni azt az igényt, amire szüksége van a másiknak ahhoz, hogy valahogyan megbékéljen, hanem történik egy ilyen elvágás. Hogyan lehet ebben egyedül előre menni? Minden szempontból azt kell megvizsgálnunk, hogy mit tanulunk ebből a helyzetből, és hol van a saját tudattalanunk összhangban ezzel a működéssel. Tehát mi az, amit én elhiszek, és mitől félek én valójában, hogy ez a helyzet létrejön. Egyértelmű, ugye, hogy van benne egy önelutasítás, hogyha valakivel ez megtörténik, hogy ugye szó nélkül lelépnek, akkor ez arról is szól, hogy én is valamilyen részemet elutasítom, én is félek megmutatni magam. És ezeket a részeinket kell megvizsgálni, hogy hol félek én egy mélyebb kapcsolódástól, egy intimitástól. És ugye hol van ez a fajta veszteség a rendszerben, hiszen nagy valószínűséggel nem először történik ez. Valakit már elvesztettem, akár gyerekkoromban, akár párkapcsolati minőségben. Ezek mögött lehetnek valódi vesztességek, tehát például halálok, valakinek meghalnak a szülei, nagyszülei, barátai, testvére, és ez a vesztesség, ugye az a váratlan, hirtelen vesztesség ugyanannak a vesztességnek a mintázata, mint hogy valaki egyik pillanatra a másikra eltűnik. És mi történik ilyenkor a másik félben? Tehát aki akár tényleg ilyen lezáratlanul eltűnik, vagy egyáltalán nem ad a másik számára értelmezhető magyarázatot, és befejez egy kapcsolatot. Ugye itt az egónak azok a káros működései erősödnek fel, hogy félek attól, hogy mit fog a másik mondani, félek konfrontálódni, nekem van igazam, nem érdekes, hogy a másiknak mi a véleménye, tehát az egy ilyen abszolút érdektelen a számomra, csak az számít, hogy én könnyen megússzam. Egy bűntudati érzéssel is együtt járhat ez, vagy egy abszolút hasított működés, ugye amiről már beszéltünk a narcisztikus személyiségzavarnál, hogy nincs empatikus gondolata arra, hogy a másik mit élhet át, hogy ezek az emberek egyáltalán foglalkoznak azzal, hogy
hogy mit tettem, vagy hogy mit okozok a másikba, csak a menekülési kényszerből fakadó, hogy a legegyszerűbb megoldás az, ami ilyenkor dominál. Tehát nagyon szomorú érzés ez, hiszen arról szól, hogy teljesen tagadom azt, hogy egyáltalán volt itt valami kapcsolat, és ténylegesen ugye egy magam felé is egy nagyon ártalmas energetikai működést erősítek meg. Igen, talán ez egy fontos pont, hogy ez nem csak a másik felé ártalmas, hanem aki ebben a helyzetben van, akkor ezek szerint ő nem látja, hogy ő tulajdonképpen nem megúszza éppen, hanem a saját útját is nehezíti. Így van. És ugye egy olyan idegrendszeri működést erősít meg magában, ami a következő alkalommal is egyre inkább ezt a verziót fogja mutatni, hiszen ugyanarról van szó, hogy a másikat semmibe veszem, vagy ledegradálom, és az egyszerűbb megoldás az, hogy megússzam a valódi érzelmi szembenézést, vagy kapcsolódást, vagy a félelmeimmel, a szeretet elvesztésétől való félelemmel való kapcsolódást. Tehát ugye itt ezek a személyek a sérülékenység hiányában vannak. Ugye a sérülésük olyan domináns, akkor a energetikai hatása van a személyiségre, hogy azt, hogy megmutassák a saját sérülékenységüket, az szóba sem jöhet. És miért van az, amikor valaki egymás után ilyen érzelmileg elérhetetlen emberhez vonzódik? Mert hogy most, ha visszamegyünk a másik fél oldalára, akkor ez mit mond el arról, aki az ilyen típusú embereket választja? Van egy közhiedelem, hogy narcisztikus embereket az empatikus emberek választanak. És hogy ezt így kiszúrják őket, és ők tehetetlenül besétálnak a csapdába. Hát szeretném elmondani, hogy ez nem így van. Nyilvánvaló, hogy az a személy, aki lehet, hogy valóban empatikusabb, mint a másik, besétál egy ilyen utcába, ugyancsak komoly sérülésekkel rendelkezik, amiket nem vesz észre. Például ugyancsak ezt a különlegesség iránti vágyat hordozza, hiszen ez az, amit a másik elsősorban ugye tud neki nyújtani, hogy te vagy a legkülönlegesebb, te vagy életem szerelme, ugye ilyen nagyon különlegesség érzést adva a másiknak. Ugye annak a személynek, akit az empatikus részt képviseli, ő neki abban van sérülése, hogy ezt nem hitte el, eddig neki ezt a szülei nem mondták, vagy a gyerekkorában nem erősödött meg a saját értékessége. Tehát egy narcisztikus tényleg nagyon jól tudja manipulálni, hiszen látja, hogy már ugyan 15 nőt otthagyott ez a férfi, de én leszek az, akit biztosan elvesz majd feleségül, vagy ugye hozzám jön. Szóval, hogy ezek az önáltatásnak a részei, amikor megint csak nem a valóságot látjuk, hanem egy ilyen belső történetté alakul az, hogy ez most máshogy fog elsülni, mint ahogy eddig a kapcsolataim, és ezért vonzódik hozzá, mert a saját önbizalma, a realitás érzéke, a valóság megélése, az nincs rendben. Amikor én beszélgetek olyan emberekkel, akiket így otthagynak, ghostingolnak, akkor mindig megkérdezem tőlük, hogy egyáltalán nem érezted meg, hogy ez az ember ez nem mond igazat, és mindig érzik. Tehát, hogy mindig vannak olyan jelek, amiből egyértelmű, hogy amiket mond, amit csinál, az nem őszinte, az nem ugye ebből a belső ilyen harmóniából fakad, hanem van benne valami torzulás, van benne valami, ami nincs rendben. Mindenki ez, hogy valahogy ezt éreztem a szívemből, hogy nem teljesen igaz, amit csinál. Igen, de ugye itt a ghostingról beszéltünk, és behoztad a narcizmust, azért nem feltétlenül mindig narcisztikus az, aki ghostingol. Tehát, hogy azért ez működik abszolút nem narcisztikus emberek esetében is, nem? Hogy ilyen elkerülő, vagy ilyen konfliktust inkább eltávolító működésben vannak. Én azt gondolom, hogy ha bárkiben van egy lehetőség az empátiára, akkor az kevéssé fogja ezt a módszert működtetni. Itt azért szükség van arra, hogy azt gondoljam, hogy a másik egyáltalán nem számít. Most ha bármennyi időt is eltöltök valakivel, és utána ennyire nem érzek semmit iránta, az azért mutat egy mélyebb sérülést. Nem tudom azt gondolni, hogy ez csak egyszerű gyávaság, hogy nem mer elém lépni, vagy írni egy SMS-t, vagy bármi, hanem egyszer csak eltűnik.
Ez bizonyosan annak is a megmutatása, hogy valaki mennyire adta bele magát ebbe a kapcsolatba, mennyire mutatta ugye ezeket a maszkokat, a megtanult működéseket, mennyire egy olyan identitást mutatott, egy ilyen védelmi identitást, ugye, ami nem a valóság volt. Szóval nagyon nehéz szerintem úgy eltűnni, hogy a másikat teljesen semmibe veszed, és mintha nem is létezne. Szerintem ennek van, amit a környezetemben látok, hogy ennek azért vannak ilyen szofisztikáltabb verziói, amikor valaki beleáll abba, hogy befejezi a kapcsolatot, de talán még maga sem tudja megmagyarázni azt magának se, hogy ezt miért csinálja. Igen, ez sokkal gyakoribb. És itt nyilván arról van szó, hogy a saját ego működésének abszolút nincs a tisztázása útján, tehát nem veszi észre, hogy hol vannak azok a félelmei, amik megakadályozzák, hogy a másikkal kapcsolódjon, hogy hol vannak a saját magával kapcsolatos tévedései, és hogy valójában nem jelenik még meg az az igény, hogy tényleg szeretnék kapcsolódni, hogy tényleg szeretnék a mélyére nézni a problémáknak, hanem egy felszínes módon azt gondolom, hogy a másik majd biztos segít nekem ebbe, vagy majd ő megteszi azt, ami az én gyógyulásomhoz szükséges. És hogyha ez nem történik meg, akkor az már egy negatív dolog, és akkor könnyebb ezt befejezni. Így van. Hát ugye a kapcsolat elején azok, akik nem a jelenben vannak ugye így meggyökeresedve, tehát nem azt látják, ami van, nagyon sok projekciót tudnak a másikra helyezni, hogy ilyen, olyan, amolyan a másik, és majd az élet vele hogy fog alakulni, egy egész történetet létrehozunk, hogy majd együtt élünk, családunk lesz, hol élünk, szóval nagyon-nagyon sokféle ilyen történetet gyártunk, és az a legdöbbenetesebb, hogy a másik is ehhez adja magát, tehát ő is elmondja, hogy igen, ez nekem is ez az életem vágya, hogy vidéken éljünk egy nagy családi házban, és akkor egy pár hét eltelik, vagy hónap, akkor rájön, hogy fú, de hogy akarom én ezt az életet. Nem értem, hogy miért mentem ebbe bele, tehát ez láthatóan a saját félelmeknek az eltávolítás, vagy a nem észrevételéből fakadóan csúszok bele ugye olyan dolgokba, amit egyáltalán nem is úgy gondoltam. Hogy így mesélsz erről, ez egy ilyen illúzió lufinak hangzik, amiben mind a kettő fél így beleül, igen. És ameddig ki nem durran a lufi, addig együtt repülnek. Miért idealizálunk ezen a ponton? Meg projektálunk ennyi mindent rá valaki másra? Uh-huh. A félelemnek mindig erre kell visszacsatlakoznunk, hogy az ego az egy félelem konstrukció, és mivel nem szeretnénk a valóságot látni, tehát tényleg nem tudunk a jelenben lenni. Szóval, ha megkérdezed, hogy te mégis hogy érezted magad ezzel az emberrel? Hát nem volt annyira jó érzés, és akkor miért találkozol vele még egyszer? Hát mert amúgy, amiket mondott, az úgy rendben volt, meg hát biztos majd lesz bele valami, majd kialakul, meg hát nem lehet egyből valakit elítélni. Szóval az embereknek vannak ilyen ego válaszaik, ugye, ami nincs összhangban azzal, hogy valójában mit érzek, tehát amikor megint csak az érzelmek nincsenek összhangban azzal, hogy ugye az elvárásoknak megfelelően kell viselkednem, de az érzéseim azok nincsenek ezzel összhangban, akkor létrejön ez az idealizáció, hogy az idealizáció egy biztonság teremtő dolog, hogyha én nem érzem magam elég jónak, akkor belevetítem a másikba, hogy majd vele együtt sokkal jobb leszek, hiszen most ki fog derülni, hogy én is jó vagyok, azáltal, hogy ő majd megerősít ebben. Csak hát ugye itt a probléma az, hogy tudattalanul egy olyan személyt fog választani, aki szintén nem biztos magában, és ő is ebben az idealizációs működésben van, és így aztán ő is rám vetít egy csomó mindent, ami meg én nem vagyok, és akkor elhiszem, hogy fú, hát én tényleg nagyon csodálatos vagyok, hát ilyennek lehet a másik, de hát közben tudom, hogy azért ezek nem igazak, amiket ugye rám vetítettek, előbb-utóbb ki fog derülni, hogy ez nem teljesen így van. Szóval ez a kettő személynek az összjátéka, hogy a félelem miatt egyikünk sem hajlandó egyáltalán teret nyitni arra, hogy a valóságot lássuk, egyáltalán megismerni a másikat, hanem már ugye ez a kontrolligény előre vetíti, hogy a másiknak ilyennek meg olyannak kell lenni, hogyha jó akar hozzám lenni, és ez pont ez a személy, ez alkalmas erre, hogy olyan legyen, ami nekem jó. Bele tudunk szeretni valakibe anélkül, hogy valóban megismernénk? Hát
Ezek szerint igen. Tehát nagyon, nagyon tisztán lehet ezt látni, hogy ugye az idealizáció az régen is működött ugye a költőknél, művészeknél, hogy egyáltalán nem kellett még találkozni se valakivel, hogy egy egész komoly életszerelmet meg tudjanak élni. Ugye mivel a szerelem egy érzelem, egy belső érzés, ezért ezt bárkire rá tudjuk vetíteni. Ugye a probléma az, amikor kiderül, hogy az a személy az nem felel meg az általunk vágyott képnek, vagy mi nem felelünk meg a másik képének. Ugye sokan ezért menekülnek el, mert tényleg félnek attól, hogy mikor fog kiderülni, hogy egyáltalán nem az vagyok, akit eddig mutattam, vagy amit a másik képzel rólam, és ezért jobb időben ugye eltűnni ebből a konfrontációs helyzetből. De akkor tulajdonképpen egy ilyen helyzet az egy lehetőség is arra, most bármelyik félnek, hogy ezzel szembe tudjon nézni. Igen, tehát hogy valójában egy óriási lehetőség lenne, hogy a saját sérült részeinket felszínre hozzuk, és a párkapcsolaton keresztül fejlődjünk. Csak hogy itt a tévedés megint az, hogy ha a másik a felszínre hozza az én problémáimat, arról ő tehet. Tehát ő az oka. De nem veszik az emberek észre, hogy igen, itt vagyunk a párkapcsolatban, mindenkinek megvannak a maga sérült részei, ő nyilván azt fogja triggerelni, ami az én sérült részem, én meg azt, ami az övé, ugye pont azt fogom csinálni, amitől ő mondjuk rosszul érzi magát egy pár hét vagy hónap után, ugye ezek megjelennek, ezek a részeink, ennek is megvan a maga energetikai ok, hogy miért jelennek meg. De a lényeg az, hogy amikor azt mondom, hogy vállalom a felelősséget, hogy figyelj engem, ez nagyon rosszul érint, hogy mondjuk nem szólsz haza, vagy egy órával később érsz haza, és én ettől teljesen kiborulok, és érzem, hogy olyan irreális a reagálásom, ami nem a helyzetnek megfelelő, akkor vállalom ezért a felelősséget, és nem azt várom, hogy a másik pátyolgasson, és egy teljesen irreális módon kezdjen el engem, vagy velem foglalkozni, nem egy felnőtt kapcsolatban, hanem mintha már egy óvodást kellene is tápolni, vagy egy bölcsödést, hanem egyszerűen látom azt, hogy ez az enyém, ez a probléma, és én értem, hogy te ezt kiváltod, szóval valamilyen megegyezésre jussunk, hogy én is jobban érezzem magam, de azért én tudom, hogy ezzel nekem kell valamit kezdeni. Ezeket az érzéseimet nekem kell feloldani, mert ez nem rólad szól meg a helyzetről, hanem a múltbéli sérülésekről vagy traumákról. És egy ilyen felismerés, egy kapcsolatban mondjuk ilyen felismerésekig és a munkáig eljusson két ember, az végtelen mennyiségű energia. Tehát ezt is kérdezem, hogy itt látok egy olyan jelenséget, ahogyan most ugye teletömjük az életünket mindennel, és rengeteget dolgozunk, meg rengeteg olyan helyzet van, ahol gyerekek, család, barátok, önmegvalósítás, tehát rengeteg dolog van, és a sok esetben az az energia, ami ahhoz szükséges, hogy egy párkapcsolatot működtessünk, az néha már nincs meg, mert egyszerűen elfogyunk minden másban. Hát ez így van, ez igaz. És ezért is nagyon érdekes ugye észrevenni, hogy amíg csak ketten vagyunk egy párkapcsolatban, teljesen más a működési dinamikánk, mint amikor megszületnek a gyerekek. Ugye ezt is sokan elfelejtik, hogy olyan mértékben megváltozunk szülőként, és kezdünk el máshogy működni a saját gyerekkori tapasztalataink okán, amit nem is feltételezhetünk egyébként, ugye még mielőtt nincs gyerekünk. És hogy ez egy óriás csalódási lehetőség az embereknek, és így is szoktak fogalmazni, hogy hát én nem ehhez az emberhez mentem feleségül, vagy nem ezt a nőt vettem feleségül, ugye, hanem ugye egy másfajta élmény volt az, másfajta tudattalan részeink jelennek meg, amikor csak ketten vagyunk, mint amikor már családban. Ezért nagyon fontos, hogy legyen egy olyan mély szeretet, ami arról szól, hogy akármilyen vagy, ugye akármilyenek az ego működéseid, van egy mögötte lévő szeretet, ami nem az ego mindenféle identitásainak az elfogadásából fakad, hanem egy sokkal mélyebb összekapcsolódáson, amikor ilyen lélekszinten kapcsolódunk össze, mert akkor szembe fogunk tudni azzal is nézni, hogy a más-más feltételrendszer más-más részeinket fogja mozgostani, és hogy ott mi lesz majd a feladat. És ez ugye nem csak amikor saját gyerekek vannak, hanem azért nagyon sok olyan helyzet is van, amik ilyen patchwork családok, és a hozott gyerekekkel történik ugyanez. Az mennyiben
tetézi ezt a feladatot? Hát bizony, ugye ez még inkább próbára teszi a szeretet képességünket, mert még azt is mondhatjuk, hogy a saját gyerekeinkkel még nagyobb energiabefektetésre vagyunk hajlandóak, hogy szeretetteljesebbek, kevésbé ártalmasabbak legyünk, de ahhoz tényleg szembe kell nézni, hogy most valóban elkötelezett vagyok-e a párom felé, és érzem ezt a mély lelki szeretetet, hogy még az ő gyerekeivel is meg tudjam ezt a fajta együttérző jó akaratot élni. Hát, ugye nagyon sok ember nincs ennek az önismeretnek a birtokában, hogy ezt meg tudja ítélni, úgyhogy belesodródik ezekbe a helyzetekbe, és ott szembesül azzal, hogy ez túl sok neki, vagy ott szembesül olyan témákkal, ami eddig nem jelent meg az életében, de hát ne felejtsük el, minden élethelyzet egy lehetőség a változásra, a fejlődésre, a negatív érzelmek elengedésére, tévedések átalakítására, szóval nem arról van szó, hogy kár volt ebbe a helyzetbe kerülni, hanem hogy mi az, amilyen lehetőségem van, milyen erényeket tudok gyakorolni ebben a helyzetben. Hogyan tudjuk, bármelyik helyzetben is vagyunk éppen, hogyan tudjuk felismerni a saját ego működésünket az adott kapcsolati vagy kapcsolat nélküli helyzetben? Az egónak megint csak azt a részét hangsúlyozom, amelyik ártalmas. Azt úgy akkor tudjuk felismerni, hogyha nem vagyunk jó akaratúak, jó indulatúak és szeretetteljesek, amikor rosszul érezzük magunkat. Tehát amikor a szeretet áramlik, amikor transzparensek tudunk lenni, amikor tényleg ki tudjuk fejezni az érzéseinket, bármilyenek is, akkor egy biztonságérzetben érezzük magunkat a kapcsolatban, és ha bármikor ez a biztonságérzet megrendül, a negatív érzelmeim felfokozódnak, amikor beindul az egónak az a működés, hogy te tehetsz róla, miattad van ez, amikor nem az alap működésünk van, hogy beszéljük meg, neked ez milyen érzés, nekem milyen érzés, hogy tudunk ebben valamilyen közös megegyezésre jutni, hanem valamilyen vádaskodás indul be, ami akár egy ártalmas, vagy másokat bántalmazó, verbális vagy fizikai bántásformát ölti, ezek már mind a negatív egónak a működései. Mi a helyzet a dühvel? Ugye a düh az is egy olyan energia, amire szükség van, minden negatív érzelemre alapvetően szükség van. Itt nem arról van szó, hogy ezek ne szolgálnának minket, hanem hogy tárolt formában a testben, a sejtekben, az idegrendszerben valamilyen negatív hatást váltanak ki. Tehát amikor a düh arról szól, hogy az az érzésem van, hogy a másik tisztességtelenül közelít hozzám, vagy bánik velem, vagy olyan dolgot vár el, amit nem kellene, ez normálisan, automatikusan egy dühöt vált ki. És ugye akkor érzem a testemben ezt a dühöt, ugye, hogyha össze vagyok magammal kapcsolódva, és akkor úgy megvizsgálom, hogy most tulajdonképpen miért vagyok dühös. Megnézem, hogy ez a düh, ez tényleg a helyzetből fakad, vagy pedig nem a helyzetből fakad, hanem arról van szó, hogy én egy múltbéli sérelemnek az elfojtott haragját tapasztalom most. És erre az ember képes egyedül rálátni? Hát ha van tapasztalata már arról, hogy milyen működései vannak, ugye ez megint csak egy önismereti kérdés, hogy tudom, hogy én általában dühkel reagálok erre, arra, akkor bizony meg tudja nézni. Ugye itt mindig az is látszik, hogy amikor irreális egy érzelem, amikor szélsőséges, amikor bántalmazó, az biztos, hogy egy múltbéli okból fakad, hiszen erre senkinek nincsen oka. Tehát az, hogy haragot érzek, az nem azt jelenti, hogy dühöngök, vagy elkezdem a másikat szidni, vagy bántalmazni. Ezek az ilyen szélsőséges érzelműködések mindig az egónak a működései. Mit tudunk kezdeni magunkban az intimitástól való félelemmel? Legfontosabb, hogy megnézzük, hogy mitől félünk valójában, hogy mi az, ami ki fog derülni, hogyha megmutatom magam a másiknak, mert az intimitás erről szól. Egy mélyebb összekapcsolódás, egy mélyebb szeretet, egy mélyebb támogatásnak a megélése. Mondasz erre egy pár példát, csak hogy értsük, hogy milyen típusú dolgok szoktak itt felmerülni? Igen, hát ugye több rétege van az emberi létezésnek, nagyon sokszor a testiség az egyik probléma. Tehát az élményem van, hogy én nem vagyok szép, én nem vagyok tetszetős, én nem fogok tetszeni a másiknak. Na hát ez ugye egy alapvető probléma, mert akkor el is tudom képzelni, hogy intimitásba kerüljek, maximum baráti kapcsolatokat ápolok, ahol mondjuk nem derül ki, hogy nézek ki, és hogy
abban meg kell nyílnom, ugye egy ilyen fizikai szinten el kell hinnem, hogy tetszem a másiknak. Ugye következő ilyen problémák azok, amik a személyiségből fakadóak. Tehát ha én azt gondolom, hogy én ilyen-olyan nehéz eset vagyok, vagy rossz vagyok, vagy ártalmas vagyok, hát akkor nehéz megmutatni magam, mert kiderül, hogy ki fog derülni, hogy nem vagyok elég jó. Ugye ez a nem vagyok elég jó, vagy kifejezetten, hogy rossz vagyok, ugye ezek az alap tévedéseink, ezekkel nagyon nehéz intimitásba kerülni, mert ugye a végsőkig próbálom rejtegetni ezeket a tényezőimet. És ugye nagyon sok esetben az emberek olyan képességeknek a hiányát is elhiszik, hogy buta vagyok, hogy nem vagyok képes erre, arra, hogy én nem vagyok jó a kommunikációban, hogy biztos azt fogják várni tőlem, hogy ilyen legyek, olyan legyek. Ugye ezek a női minták, amiket hozunk a generációból, vagy amit tapasztaltunk gyerekkorunkban, szintén olyan tévedésekhez vezet, hogy a megfelelés mit jelent valójában, hogy mit kell ahhoz nekem majd produkálnom, hogy a másik elfogadjon. És tényleg elhiszik az emberek azt, hogy így, ahogy vagyok, így senkinek nem kellnek. Tehát, hogy nincs olyan férfi, vagy nő, akinek ez, ami így vagyok, ez így rendben legyen, ami szerintem nagyon szomorú. Hát meg gondolom, akkor valóban ezt is teremti ezzel az ember. Hát így van, hát persze nyilván ilyen kapcsolatokat fog vonzani, szóval a legfontosabb dolog az, hogy megszeressük magunkat, és megszeressük az embereket. Ez a két dolog, amire mindig, ha jó párkapcsolatot szeretnénk, törekedni kell, mert ahogy mondtam, az emberekkel kapcsolatban van rengeteg félelmünk, a nőknek a férfiakkal, férfiaknak a nőkkel, vagy egymással, ugye minden szinten, hogy a férfiaknak bűntudata van a nőkkel, a nők haragszanak a férfiakra, ugye alapvetően történelmileg ezeket hozzuk, és hát ezek nem annyira jó konstellációk így együtt, hogy mit fogunk akkor teremteni, hogyha én haragszom rá, te neked meg bűntudatod van, akkor megoldom, hogy bűntudatod legyen, te meg haragot fogsz bennem gerjeszteni, szóval, hogy így... Jó játék. Igen. Tehát, hogy ezeket észrevenni, hogy legyen egy olyan alapom, ami arra szól, hogy én szeretem magam, és elhiszem, hogy valaki szeret engem így, ahogy vagyok, mindenfajta nehézségem ellenére, mert azért akarok valakit, hogy meglássam, hogy hol vannak ezek a sérült részeim, és elfogadom a másikat is úgy, ahogy van, női, férfi minőségeivel, és ugye ebből lehet egy közösen valamilyen együttműködő élményhez jutni. Ahogyan így ezt elmeséled, ez olyan, mint egy ilyen szép és könnyű mese, 2 elemből, szeresd önmagad, és szeresd az embereket, és kicsit mégis, mintha ez lenne az életnek a 2 legnehezebb feladata. Hát igen, mert ugye ahhoz, hogy szeressünk önmagunkat, el kell engedni az ego tévedéseit, ha hajlandó vagyok, ugye ezeket, amit már említettem, a szélsőséges elképzeléseinket magunkkal kapcsolatban, ami nem igaz, az öngyűlöletet elengedni, és az önbüntetést, rengeteg ilyen önbüntető mechanizmusunk van, amit hozunk az életbe, fogadalmaink vannak. Na hát erről még nem is beszéltünk. Ugye nagyon sokszor a párkapcsolatot például ez akadályozza, hogy már eleve megfogadtam, vagy gyerekkoromban, vagy még más életekben, hogy én biztos, hogy nem akarok párkapcsolatot, házasságot, gyereket, bármit, mert például a szüleimet látva, ugye már eleve gyerekként azt mondom, hogy na ilyen is soha életemben ne legyen nekem férjem, vagy feleségem, vagy párom, mert ezt nem tudnám elviselni. Tehát ezek a fogadalmak például nagyon erősen hatnak ugye a kapcsolatra, mert mindig megoldom, hogy ez a fogadalom, ez igaznak bizonyuljon. Beszéltünk ugye konfliktus kerülésről, hogyha valaki magára ismert ilyen működésében, hogyan lehet ebben változni? Amikor párokkal dolgozunk, ugye az első és legfontosabb dolog, hogy nagyon fontos a kommunikációnak egy transzparens módját megvalósítani. Hát ugye ez a legnehezebb, mert az ego rejtegetésre, mondjuk ki, arra van így rá tanulva. Szóval az, hogy elmondjam azt, hogy én hol érzem magam tényleg sérültnek, vagy hol vannak a sérülékenységeim, na ez tényleg arra van szükség, hogy elhiggyem, hogy a másik akkor is szeretni fog, hogyha én elmondom, hogy amúgy én így érzem magam, vagy úgy, és nem a másiktól várom, hogy ő oldja meg, vagy hogy hogy rátegyem ezt a terhet, hogy miatta történik mindez. Tehát egy ilyen felnőtt felelősségvállalás az első dolog, és
Ami nagyon lényeges, hogy észrevenni ezeket a sérült gyermeki részeinket, és ezeket is a saját felelősségvállalásunk alá helyezni, hogy rájöjjünk arra, hogy nekünk kell ezeket a sérült részeinket gyógyítani, és nem a másiknak a dolga, ugye, hogy a szüleink helyett, mert őnekik lett volna mondjuk így a lehetőségük erre, hogy ezzel valamit tegyenek, hogy a szüleim helyett majd ő fog ebben valamilyen gyógyítást adni. Én megfigyeltem egy olyan működést is, hogy mondjuk valaki azt mondja, hogy de ő változtatni szeretne, mert ő jár terápiába, de mondjuk már maga a terápia sem igazán alkalmas arra, hogy ő valóban változzon, de ő onnantól elmondhatja magáról, hogy de hát ő járt terápiára, és ő ezt megdolgozta. Hát ugye ez ebből a szempontból nagyon fontos az, amit az elején már említettem, hogy amikor az egóval azonosítjuk magunkat, akkor nagyon kevéssé leszünk hajlandóak az egó változását megengedni, hiszen minden, ami a változás, az egó számára az nagyon ijesztő. Tehát én mereven ragaszkodom ahhoz, hogy én ilyen vagyok, amilyen, fogadjanak így el, ahogy vagyok. És hogy azt gondoljuk, hogy ugye a szeretet arról szól, hogy a másik úgy fogad el minket, ahogy vagyunk. Hát nem egészen így van. Rengeteg irányból ez a maszlag jön amúgy, hogy majd jön valaki, aki úgy szeret téged, ahogy vagy, és ebből mindenki hátradől, hogy akkor megvárom. Így van. Csak hogy ez úgy szeretlek, ahogy vagy, ugye ez arról szól, hogy úgy szeretlek, ahogy a valódi önvalód van, és nem ahogy az egód működik, mert ez a kettő nem ugyanaz. Ezt a kis lábjegyzetet nem szokták odarakni az Insta posztok mögé. Így van, és ezért aztán ez is fontos érteni, hogy az ego nem mi vagyunk. Tehát ha azt szeretnénk, hogy minket szeressenek önmagunkért, akkor azt értsük meg, hogy a sérült és nagyon ártalmas egónk az nem tartozik abba bele, hogy ma másiknak ezt szeretnie kell. Együtt érezhet velünk, és mondhatja, hogy fú, hát tényleg nagyon nehéz lehet neked ezzel az egóval létezni, de ez nem az ő dolga, hogy ez megváltozzon. Amúgy ugye nagyon nagy lehetőség a párkapcsolat abból a szempontból is, hogy amikor ezt a szeretetet megéljük, hogy a másik tényleg az önvalónként, a szeretetes részünkért szeret, akkor ezek az ego részek, ezek felszíre tudnak jönni, mert az van bennem, hogy a másik el fogja tudni viselni, szóval megengedem magamnak, hogy a tudattalanomból ez felszíre jöjjön. Viszont, ha már felszíre jött, az nem a másiknak a dolga, hogy az gyógyítsa, hanem ugye ezek azok a helyzetek, amikor rájövök, hogy fú, hát na ez aztán biztos valamilyen tisztításra, gyógyításra, átalakításra szorul. Tehát akkor egy működő kapcsolat, az a mai világban feltételez két olyan embert, aki erre szán energiát, és kellő tudatossággal és önreflexióval tud szembenézni a saját működésével, és teret tartani a másik ember ego működéseinek is egyaránt. Így van, szerintem rengeteg időt igényel, és ugye akik ezzel foglalkoznak, hogy megnézik, hogy hogyan lehet egy szeretetteljesebb párkapcsolati minta felé elmozdulni a mi modern korunkban. Például Bruce Liptonnak van erre nagyon jó kutatás, hogy mit jelent az, hogy szeretetteljes párkapcsolat. A saját sejtbiológiai nézetein keresztül, hogy elmondja, hogy itt alapvető az, hogy van elég idő arra, hogy dolgokat megbeszéljünk, hogy transzparensek legyünk, hogy el tudjuk mondani, hogy mit érzünk, hogy a másikban nyitottság van arra, hogy elfogadja azt, hogy kettőnk között hogyan zajlanak ezek a mélyebb kommunikációk. Tehát ehhez idő kell. És lehetőséget kell teremteni. Ahhoz meg prioritássá kell válni a kapcsolatnak, és talán meg kell értenünk azt is, hogy vagy inkább ez egy kérdés, hogy a kiteljesedett élethez minden szinten, ahhoz mit tud hozzáadni az, hogyha mellettünk egy olyan társ van, akivel ezt meg tudjuk élni. Nagyon fontos azt látni, hogy az emberek már a párkapcsolat kezdetén elkezdenek menekülni az önfeltárás elől. Tehát rengeteg programot beiktatnak, csináljuk ezt közösen, azt közösen, de mindenfélét, ami ugye elfedi azt, hogy valójában hogy érezzük magunkat, hogy milyen a kapcsolatunk a másikkal, hanem pótolja ugye ezt a fajta transzparens intimitást. Ezt ne tegyük. Szerintem érdemes rászállni a kezdeti kapcsolatban az időt arra, hogy nem azonnal mindenféle élményprogramokba vetjük magunkat, hanem egyáltalán tisztázzuk, hogy ki mit szeretne, és hogy kinek milyen érzései vannak, hogy sokat beszélgessünk, csak legyünk együtt, és érezzük azt, hogy ami kettőnk között van, az hogyan fejlődik.
Mit tanácsolnál annak, aki úgy érzi, hogy ugyanazt a kört futja újra és újra, ugyanazokba a kapcsolati helyzetekbe kerül? Itt meg kell vizsgálni, hogy az ego mit nem akar megtanulni. Ugye mindig azokba a helyzetekbe kerülünk az életünkben, ahol van valami tanulási feladat. Ugye ez egy alapvető dolog. Van valamit, amit az ego rejteget, ugye van valami téves hitrendszer, amit szükséges felszíre hozni, de leginkább az, hogy mi az, amit nem tanultam meg. Szóval, hogyha mindig az a tapasztalatom, hogy mondjuk előbb-utóbb elkezdenek bántalmazni, vagy otthagynak, vagy értéktelenné válok, ugye akkor az nyilvánvalóan azt mutatja, hogy én mindig nem tanultam meg képviselni magamat, kifejezni az érzéseimet, szeretni magam. Tehát mindig van valami olyan tanulási feladat, amit ezek szerint még nem tettünk meg. Ha egy dolgot kellene mondanod, hogy miért ajánlod azt, hogy priorizáljuk a kapcsolati működésünket és a párkapcsolatainkat, akkor mi lenne az? Hogy mi az elsődleges, mint egy miért érdemes párkapcsolatban lenni? Hát a legfontosabb dolog, hogy az életcélunkkal összhangban van azzal, hogy a legmélyebb szintű szeretetet és kapcsolódást megéljük. Ez a legfontosabb, amiért itt vagyunk, hogy az együttérzésben fejlődjünk. Mindannyiunknak emberi létezésben ez a feladata. Akkor sok sikert kívánok magunknak ezen az úton. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és bízom benne, hogy ezt hamarosan folytatjuk. Nagyon köszönöm a meghívást. A nézőinek és a hallgatóinak pedig köszönöm a figyelmet, az Itt vagyok egy hét múlva folytatódik. Addig is ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra, és kövessetek be minket a social media felületeinken. Sziasztok! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával.